persze. A Crysis érdekes életutat járt be. Talán az egyetlen dolog, ami a sorozatban konzisztens, azon kívül, hogy vége FPS volt, az az, hogy mindig is egy tech demója volt a CryEngine-nek. Az első rész szinte naívan bevezetett egy elképesztően érdekes jövőképet űrlényekkel, különleges katonai fürdőruhákkal, amitől szögdécselni, futkosni tudtál, meg áttetszővé válhattál. A második részre szerintem a Crytek ráébredt, hogy hú, most már a nagyokkal versengünk, csináljunk FPS-t úgy, mint ők. Ezért szerintem néha túl komplikálták, néha meg elvetettek dolgokat az első részből, ami a sorozat identitását adta, gondolok itt a hatalmas nyílt terekre. Most viszont, ha végig toljuk az igencsak tront idéző tutoriáját a harmadik résznek, belecsöppenünk a szerintem eddig legátgondoltabb és legészszerűbben kivitelezett Crysisba. Az, hogy ez jó vagy rossz, mindenki döntse el magának, de itt van, hogy én mit gondolok. Először is az egyértelmű. A játék olyan cefetű jól néz ki, hogy a szemeidet és az agyadat elviszi hátra egy hangszigetelt szobába, előkapja a kötelet és a ragasztószalagot, majd addig élvezkedik velük, ameddig a bárba be nem téved még egy szerencsétlen idegen. Komolyan, ha holnap Isten lecserélni a valóság engine-jét CryEngine-re, nem hiszem, hogy a lakosság több mint 5%-a észrevenni a különbséget. És neki még a gépigény miatt se kéne aggódnia, mert nála minden a cloudban fut. Ami talán még lehengellőbb, hogy a játék még low grafikai beállításon is úgy néz ki, mint ami egy rosszabb napján Michael Bay filmekben statisztál, mint háttér. A felvételeket high textúrákkal és médium beállítások mellett tudtam rögzíteni, de még itt is nehéz hibákat vagy javítani való dolgokat találni. Olyannyira, hogy néztem a high-on a legnagyobb különbségeket inkább bonyolultabb fényszámításokban kell keresni, meg nagyobb látóhatárban. Nehéz lenne bármi kivetnivalót találni a játék vizuális orgiájában, de azért nekem valami szúrta a szemem. Úgy vettem észre, hogy a gyönyörű pofájú karakterek arcanimációi nincsenek a toppon, mintha csak az orrától lefele lenne mimikája a karaktereknek. Tudom, nem sok, de nekem ilyen tökéletesség mellett feltűnt. De akkor haladjunk tovább. Másodszor a játékmenet. Szerintem ez valahol az 1 és a 2 között van. Nálam az 1 úgy maradt meg, mint amiben rengetegféleképpen végig lehetett menni a pályán, a 2 meg úgy, amiben fent akarták tartani a látszatot, hogy még mindig ez a helyzet, de összességében csak nem ugyanolyan lineáris lett, mint a legtöbb FPS a piacon. A 3 szerintem ehhez képest javult, visszanyerte a szabadság érzetét, még ha csak egy kicsit is. Én akaratlanul is, ahogy haladtam a pályákon, azon kaptam magam, hogy egyre változatosabban cserkészem be az ellen. Több irányból közelítek, támadok innen, kihátrálok, meglepem őket a másik irányból. Ezt annak tudom be, hogy egyrészt a pályadizájnok sokkal jobbak, másfelől pedig behoztak egy íjat. Nem hazudok, ha azt mondanám, azzal az íjjal vadászni akkora élvezet, hogy simán kaphatna egy külön játékot, ahol végtelen nyilvesszővel tisztogatunk egy bazinagy szigeten. Bár az is igaz, hogy sokszor ilyen élmény használni. Maximum strength. Csak ez igazából nem zavar, mert iszonyatosan nagy szórakozás, és mellette óvatos játékra sarkal, mivel nem szed ki láthatatlanságból, így hagy lopakodni. És a játékmenet szempontjából kb. Ennyit érdemes megemlíteni. Van itt még fejlődés, ahol a pályán felszedett valami kofferek után kapsz pontokat, amiket a ruhád fejlesztésére költhetsz, de nagyon minimálisan van hatással az előrehaladásra. Ami inkább érdekes még, az a játék története. Kicsit átgondoltabb, mint az első 2 rész, és szerintem már jónak is mondható. A sztori egy szép kört ír le, kapunk karakterfejlődés Szió személyében, érzelmi motivációkat, epikus csatákat, New York alatt az egész földet ellátó energiaforrást, aminek a védelmi rendszerét egy gát táplálja, és egy ember egy íjjal ki tudja iktatni az egészet, mert ugye Miros sülhet ki ebből. Szóval, ami egy ilyen játéktól elvárható. Itt csak az a baj, hogy Prophet a játék utolsó 10 másodpercéig akkora átéléssel játsza el a világ nanoruhás megmentőjét, akkora elánnal vitázik az őt becsmélő karakterekkel, és akkora tűzzel száll szembe az idegen hordákkal, hogyha nem tudnám, azt hinném, a nanoruha alatt nem ember van, hanem kenyérpirító. Vagy egy hajsütővas. Míg a játék végjátékában is olyan szinten unott hangon mondja a monológiait, hogy megmentem a világot, megmentem a barátaimat, megmentem a vasárnapi bingó délutánokat. Pedig bőven lett volna neki miről dumálni beleéléssel, mondjuk amikor senki nem hiszi el neki, hogy van itt egy alfaszed, aki veszélyes és a világ végét fogja elhozni. Miért hinne neki bárki is, nem mintha már megmentette volna a világot vagy valami. Szegényt a Shia LaBeouf sarokba ültették. Egészen addig, amíg nem jön a nagy sad hentai szörnyeteg. Tipikus én megbontam helyzet, ami után nem marad emberiség, akit kigúnyolhatsz. Úgyhogy ezzel együtt a történet valahol a közömbös és a jó között ingázik. Tipikusan az a fajta, amire 5 órát rászánok, de az az 5 óra pont elég is belőle. Ilyenkor azért elgondolkodom, hogy ebből mennyi volt a valódi történet, és mennyi volt az a rész, amikor az agyam éppen nem rögzítette az eseményeket, mert a pincében hevert szétmolesztálva a gyönyörű látvány által.
Ja, és még valami. Ha nem tudtok jó kocsivezetős részt belerakni a játékba, ne rakjatok semmiet. Semmi nem vesz ki úgy az élményből, mint egy cipzáros heregyűrődésre emlékeztető autóirányítós szakasz. Még az is jobb lett volna, ha a kocsikat lecserélik meghekkeltő robotokra, amiket miután magad mellé állítottál, védenek, és a felülsz a hátukra egy túletelősszerű szakasz keretében átvisznek a következő célponthoz. Bármi, csak ne ez! Nanosuitot meg versenybe kéne küldeni Master Chief ruhája ellen. Szerintem erős jelentkező lenne azzal, hogy túléli, ahogy egy metrókocsival karambolozik, egy fél város a nyakába dől, majd elég az atmoszférában. Az meg csak nekem tűnik fel, hogy fél New York le van dőlve, de a háztetők között szépen kifezített kábelek vannak, amiken csúszkálhatok. Apróság, de kicsit fura. A zenéről meg valamiért állandóan az XCOM ugrik be, ami nem baj, sőt, de akkor a multi. Hát, itt érződik talán a legjobban, hogy a Crytek még nem igazán tudja, hogy mit kéne kezdeni a befutott FPS címével. Egy átlag jó multit kapunk az alapjátékmódok mellett, mint a Deathmatch, TDM, pontfoglalós, meg Capture the Flag, pár eredetibbel és a Hunter móddal. Ez messze a legszórakoztatóbb a multiban, mivel ez egy aszimmetrikus játékmód, ahol a két csapatnak más felszerelései, céljai vannak. Az egyik oldal a szelkatonák, akik 3 kaszt közül választhatnak, sima gépágyús, csóka, sniper és közelharci. Nekik az a feladatuk, hogy túléljenek 2 percig, ők vannak azt hiszem 14-en. A másik oldalon nanoruhás harcosok, nekik nincs másjuk, csak egy íjuk. Az ő feladatuk, hogy ez alatt az idő alatt levadásszák az összes szelkatonát. Annyi segítséget kapnak, hogy a láthatatlanságuk sose fogy ki magától, és hogyha megölnek egy katonát, az halála után hunterként éled. Na de miért mondom, hogy nem tudják, hogy mit kezdjenek a játékukkal? Mert a multi élmény megtöltő dolgok kiforratlanok. Kevés fegyver van, kevés fejlesztéssel, kevés perk, meg mindenféle fejlesztés. Próbáltak valami szint vinni bele szintlépésekkel, meg challenge-ekkel, amiket a multimeccsek alatt tudsz teljesíteni, de ezek a kevés content miatt kevésbé izgalmasak, mint egy COD-ban vagy BF3-ban. Igazság szerint olyan érzésem van, mint egy bétával játszanék, ahol még nincsen feloldva minden funkció. Bár ki tudja, ahogy manapság az EA nyilatkozik a mikrotranszakciókról, még lehet kiderül, ezt tervezik a Crysisnak is. Ne, inkább ezeket a gondolatokat hesegessük el. Azzal az egy tucat pályával nincs túl sok gond, a singles hasonlóan szinte büntetnivalóan jól néznek ki, csak hiába lehet minden módot az összes pályán játszani, valami nem illik egyik másikra. A Hunter módot például nagyon megnehezítik azok a pályák, ahol a katonák be tudnak kempelni nagyon szűk folyosókra, aminek nincs sok bejárata. Ha ezt kijavítják, kicsit megvariálnák a fegyvereket, beledobnának még legalább 1-2 point játékmódot, mint a Hunter, egy szavam se lenne. Főleg, ha kijavítanák a matchmakinget. Nem tudom mi a para vele, de amíg 3-4 napja tökéletesen működött, mostanra már csak alap deathmatch és team deathmatch módokat talál játékra. A Hunterhez meg a többihez a szerverkeresőre kell hagyatkoznom. Ennyivel a megjelenés után kétlem, hogy az lenne a baj, hogy kevesen vannak fent. Talán az Origins szívja már megint a véremet, de ezt majd egy másik alkalommal kitárgyaljuk, ahhoz kell egy minimum 18-as karika ide a sarokba. Ha egy problémára kéne visszavezetnem a játék hibáit, akkor azok lehet, hogy a németek lesznek. Nincs velük semmi bajom, de mondhatjuk elég pragmatikus, precíz emberek. A motor remekül fut, de helyenként még mindig inkább érződik egy lelketlen tech demónak a játék, mint egy élettel teli műalkotásnak. Viszont optimista vagyok, mert végre megint jó irányba haladnak. Ha a Crysis 4, már ha lesz, folytatja a trendet, túlteszi magát a 3 kisebb hibáin, akkor egy forradalmi játékról beszélhetünk. Mert a látvány már megvan évtizedekkel előre, csak a többin kéne még csiszolgatni. Na, sziasztok!